Az új BTK-ban a jogosvédelem alapesete ugyanúgy van szabályozva, mint a régibe, azonban belekerült egy nagyon fontos új rendelkezés is, méghozzá az, hogy amikor a támadás személy ellen irányul, vagy pedig egy lakásba behatolással történik, akkor bizonyos esetekben úgy kell venni ezt a támadást, hogy akár ez irányulhat az élet ellen is, tehát a támadás elszenvedője, aki ez ellen védekezik, annak akár jogában áll kioltani is az életét a támadónak. Ehhez négyféle feltétel közül kell az egyiknek legalább fennállnia. Ez az, hogy éjszaka, fegyveresen, vagy felfegyverkezve, vagy csoportosan. Tehát amennyiben valakit a személyében, személy elleni támadás ér, tehát elkezdik ütlegelni csoportosan, vagy egy ember elkezdi ütlegelni éjszaka, vagy egy ember fegyverrel rátámad, vagy egy ember életkioltására alkalmas eszközzel felfegyverkezve rátámad, akkor nem, és a védekező fél a támadó életét akár ki is oltja, akkor ugye ilyenkor megindul ellene az eljárás, hogy ő mégiscsak megölt egy embert, és ugye ilyen, ez korábban egy nagyon alapos, nagyon részletes bírói mérlegelés volt, hogy eldöntse a bíróság, hogy az ő védekezése arányos volt-e a támadással, magyarul, hogy akit megölt, az szintén az ő életére tört-e, avagy sem. Viszont a BTK-nak ez a módosítása azt jelenti, hogy amikor ezek a feltételek fennállnak, tehát vagy személy ellen, vagy lakásba behatolva, és a négy közül valamelyik fennáll, akkor a megtámadottnak jogát feltételezheti azt, hogy ez a támadás az ő élete, vagy más élete ellen irányul, és akár kiolthatja a támadónak az életét, és innentől kezdve ez nem bírói mérlegelés körébe tartozik. Tehát a kertes háznál, a kertbe történő behatolás esetén ez a szabály akkor él, hogyha a behatoló fegyveresen érkezik. Tehát nem felfegyverkezve, nem csoportosan, nem a éjjel, ezek nem számítanak, csak az, hogyha fegyverrel. Tehát a kertembe jön valaki, akinek mondjuk pisztoly vagy puska van a kezébe, vagy egy nagy szamuráj kard, és én nem akartam, hogy ő bejöjjön, ő ennek ellenére bejött, akkor szintén feltételezhetem azt, hogy ez a támadás az én életem ellen szól. Egyébként, ha a többi esetben a kert nem számít, csak maga a lakás vagy a ház.